Sajnálom, hogy előrébb hoztam a kis randevunk, Blici. A mostani holtöltére már van programom. Hát, ezek után talán jobb, ha meg se kérdem, de tényleg annyira fontos a könyv arra a parasztpartira? Vagy 15 ügyfelem várja a hullákat? Akármilyen meglepően is hangzik, Blici, tudod, a Grimoire-om kivételes erekje, és igazából nem szabadna ilyen ici-pici segítnek odaadnom. A holtszüreti bál egy különleges alkalom. Amikor is a kötelességem a harag-bugyrában bemutatni a holttöltét, a helyiek még egy bájos kis ceremóniát is rendeznek. Harag, mi? A melósaim odavalósiak. Én még nem jártam ott. Az a vérfertőzött faszok meleg ágya. Ó, esetleg nem akartok velem tartani? Garantálom a szabad bejárást. Figyú, nem vagyunk testőrök. Az egy egyszeri alkalom volt, amit el is csesztünk. Pusztán egy felettébb mókás szabadnapról beszélek. Ott teljes biztonságban fogom érezni magam. Nem valami eseménydús. Hát, ha ígéred, hogy ez nem egy aberrált maszti parti lesz, még az is lehet, hogy nem szarom össze magam az unalomtól. Plusz nem mintha tudnánk bármit is csinálni a szaros könyved nélkül. Ó, sajnálom, hogy a klienseidnek várniuk kell. Ó, őket leszarom. Mégis mit akar, uram? Ali Mox, remélem nem vertelek fel. Mit szólnátok egy kis parasztos csapatáshoz a holtsövesi rákon? A holtszüreti bálon? Jéhá, baszki! Hát Millinek tetszik az ötlet. Ácsi, mégis honnan hív? Sejtettem. Mami, apuci! Hogy van az én gyilkos kis tök magam? Soha jobban. Köszi, hogy itt alhatunk, amíg tart a hepaj. Ugyan már! Tudjuk, hogy döcög a szekér, mióta szabadúszó vagy. Igenis, jól keresek, mama. Nyugi, gond, egy szál sem. Nincs gáz. Ja, tényleg, biztos emlékeztek a férjemre, Moxira. Üdv, Gwen, Joe? Mégis hogy bírják ezt a sok lánghurkot errefelé? Azok az átközöttek elragadták az egyik melósunkat a minap. Ó, banyek. 1000 bocs. Úgy restellem, nem akartam felhánytorgatni, uram. Hé, neked én vagyok az úr! Ja, tényleg, még be sem mutattam a főnököm és a vérebét. Több vagyok annál. Így van, ő a kislányom. Csak papíron. A nevem nem tartozik rátok. Megtiszteltetés megismerni a geci és cici gazdáját, akik összehozták ezt a vérprofi vérontót. Strapabíró kis ribit neveltek? Úgy bizony, tehát Blitz, ugye? Tökös egy név. A harcra emlékeztet? Ó, a háború teszi igazán erőssé a férfit. Csípem önöket. Tudják, a csaták zömét technológiai fejlesztések vitték győzelemre. Sokrétű kutatómunkát végeztem a fegyverekkel kapcsolatosan, és lehengerlő, hogy például a mennybéli harcmodor tanulmányozása mennyiben hozzájárult a pokolban zajló ütközetek. Mármint... Harció! A fegyverek szélrevezetőek, de addig nem vagy férfi, míg nem téped le egy pokolfajzat fejét a puszta kezeddel. Há! Igaza van, Mox! Bütyüküs bőbű kezed van, amihez dukál a kis bébi pöcsöd. Elég, uram! Apropó pokolfajzat, ismerjétek meg az új melóst. Hé, Ménkő! Na, hogy ityeg? Oda nézzenek, csak nem a híres Mildred. Sok jót hallottam már rólad, kisasszony. Na és mi szélhozott errefelé? Túl fárasztó az úszás? Ó, szabadúszók, nem is, hagyjuk. Tulajdonképpen csak a bárra jöttünk, ugyanis a herceg, a főnökünk lovagja. Miri, nem idegen ám tőlem, hogy megüssek egy nőt. Főnök, ha? Ó, szóval te vagy az az ipsi, aki pénzért gyilkolászik. Hát, ha jó vagy valamiben, akkor gazdagodj meg belőle. Közülünk nem sokan jutnak el ám idáig. Nem semmi, főnök. Ó, igen? Hát azt hiszem ez így van. Szóval sikerült rászedned azt a zakkant kékvérűt, hogy feljutasson az élők közé?
Hát ez egy nagyon hosszú történet, de egy szóval igen. De tudod, ő és én, mi ketten, hát úgy, ez olyan, tudod, olyan üzleti hancúrféle. Fiúk, indulhatnátok a kínjátékokon. Játékok? Jó, hallottam, jöhet. A szüreti bálon kiderül ki a legádázabb kemény legény a haragbugyrában. Ja, ami nem indulhatok. Millie, tudod, hogy mindig elszalad veled a ló? A tavalyi verseny is 15 temetéssel végződött. Jaj, tudom, de abból csak 9-ről tehettem én. És akkor Sally miért indulhat? Mert a tesód nem nyírta ki a fél szomszédságot. Ó, dehogy nem. Ha nincs meg a hullám, nem ér. De még így is szurkolhatsz neki és a fivéreidnek, sőt, még a főnöködnek is. Tudja, nekem is szurkolhat. Hogy neked? Igen, én is indulhatok, nem? Bocs, öcsi, de pont te ne viccelj, egy ilyen anyámasszony katonája. Én is itt születtem. Bennem is van anyag. Figyelj, haver! Akkor miért nem segítesz levágni azt a vatkant vacsorára? Meg lesz, csak figyelj. Ne! Inkább ezt használd! A golyó nem üti át a páncélját, így kénytelen leszel késsel felfeszíteni. Ó, hogyne, egyértelmű. Na ide figyelj, az anyóséknál akarsz bevágódni, csak semmi pánik. Esélytelen, hogy lejárasd magad mindenki előtt, akik kicsit is fontosak az életedben. Hajrá, tigris! Mókszerre semmi szükség. Ó, már hogy ne lenne? Kurd szét a kocát, Moxie, ez az! Basszassad, Moxie, elmerez! Gondolj a lotyóra, aki nem hívott vissza másnap! Ez kibaszott gyönyörű. Megy ez neked! Dob majd át a vidit! Au, a kulcsontom! Ne bánkódj, hüvelyk, Matyi! Esélyed sem volt. Hé, górékám! Segítesz kirántani ezt a fenevadat? Simán, ki ne akarna férfiasan rárántani a férfias húsira? A csaj is ezt mondta. Mi? Hogy milyen csaj? Mégis melyik kurva lopja kibaszott szövegemet? Jaj, ne szívd merre. Amúgy is mit izgat a szüleim véleménye? Majd megkedvelnek. Meg a lófaszt. Mi voltán nincs igazam? Ó, igenis indulok a versenyen. Mennyire cseszne fel, ha fogadnék rá, hogy kinyúlik? Tessék csak, tessék! Tekintetük idevessék! Üdv az éves holdszületi bálon! Csapjunk is a lovak közé! Íme a nagy Stolász herceg, hogy felkonferálja az idei kínjátékokat! Mi hízegő botond? Üdv néktek, haragbecses lakói! Újfent beköszöntött a szünet ideje, amikor is azon megtiszteltetés ér benneteket, hogy tovább élelmezhetitek a pokol népét. Örömmel nyitom meg a kínjátékokat, amelyből csak is a legderekasabb versenyző kerülhet ki győztesként. Sok sikert! Főleg annak a szexi fiatal úrnak. Juhu, Blici! Oh, faszom! Tessék csak, tessék! Ezt a példátlan hordversenyt lessék! Ugyanis idén 2 győztesünk van! A nyertesek Minkő és az én pici Blici! Egyszer mondd már rendesen, te csöves! Ám legyen fizikailag erélyesebb. Én másban nyereskedem, mint az éneklés. Szeretném megragadni az alkalmat és eldalolni egy dittit, amit az imént írtam a győzelmemről. Ó, mi a lófasz! Úgy mámorít, ha győzök én. A mennyországtól erre a legtökösebb legény. Úgy mámorít, ha rivalda fény vár. Hisz tudod jól, mint téren, én vagyok a császár.
Hát nem baszott jó arc? Nem. Faszal lesz vele melózni. Hogy vele? Tessék! Ja, megkérdeztem, hogy nem áll ebbe a TVG-hez. Hogyan? De... Mox, szerintem ennyi elég volt mára. Menjünk haza és mosakodj meg. Boxi, baszd meg magad! Hallották ezt? Talán csak a szín. Köszönöm, túl kedvesek. Ez igencsak felkavaró. Ó, Pongyek! Egy eredeti kárményberakású szentelcsövű karabély. Mégis hogyan rákba tette rá a mancsát? Miért nem a gazdáját kérded, kis csávó? Geci, mégis honnan szerezte? Maga csibész, ugye tisztában van vele, hogy ezzel megölhet egy... Démon nemest? Igen, azt. Na ne bassz. Eddig nem esett le. Rendben, engem relatíve aggaszt, hogy ez a fegyver önnél van. Ám de örülök, hogy az ön iránt érzett ellenszenvben beigazolódott. Szánalmas. Millie. Kinyírnálak titeket, de több esélyem van a bolond főnökötöknél, ha nem teszem. Plusz a faszom sem takarítana föl titeket. Millie! Jaj, nekem! Jól vagyok, Moxie. Koszorús lányként rosszabbat is megéltem a bátyám esküvőjén. De elkaptam azt a kurva csokrot, és baszottul megérte. Most szépen kimész, és szétrugod annak a segnyaló kis fasztorlasznak a picsáját. De hát nem fog menni! Túl gyenge vagyok. Ne a kezed használd, hanem amivel ügyesebb vagy. Nem vagyok jó a kezeimmel. Ja, leesett. Igen. Valószínűleg már hamarabb is előránthattam volna, nem? Imádlak, Szívi, de az Isten faszát! Kedves és nem kedves tanulatlan alatvalóim! Én, Stolas, az Ázgo és a tagja, elátkozom az idei termést a holtölde sugarainak erejével! Már elnézést, de mi a picsa? Főnök! Azt hittem, az ünnepélyen vagy! A szed izgat a sok kukoricafétises paraszt meg a kanos bagoly hegyi beszéde. Úgy fest, csalódtál bennem. Ja, nos, nincs igazán ínyemre, ha egy gyakornok sunyiban ki akarja nyírni az egyetlen különbejáratom az élők közé. Blitz, nem már! Mi ketten felülmúlhatjuk az összes senkiházit. Sokkal többre vihetnéd, mint hogy annak az önimádó, burzsúj, megalomán kiskirálynak a pöcsét nyalogast. Hogy aztán szarért húgyért takarítsd a megkeseredett bűnözők szutykát, akik basznak rád, miközben nagy urakra is vadászhatnál. Ugyan, miért ragaszkodsz valamihez, ami bukásra van ítélve, mikor ketten együtt kiírthatnánk a mindenhatókat? Kezdhetnénk azzal, amelyik játékszerként kezel. Ettől kicsit felállt. Mi lehetnénk a pokol legrettegettebb párosa, Blitz. Wow, ez a duma aztán nem semmi. Sokat gyakoroltam. Tudod mit? Baszok rá. Benne vagyok. Nem sietted el, Mox? Wow, látnod kéne azt a biszi baszott képed. Mi? Oké, ezt a klisét. Ó,
Ó, a kurva apádat! Szegény balfaszok, így eldobni az előnyötöket. Ha! Valamiről elfeledkeztél, csövikém! Ó, az Isten faszátluna! Milyen kár, Blitz. Pedig egész jó csapat lennénk. Na mindegy. A nedves álmaidban, te álnok kis retek riban! Akkor is szánalmas. Túl sok energiát pazarolsz ezekre a nyomorult kis... Azt hiszem, kurvára rosszul hallottam. Kis csávó. férgek. Na most kinek nincs esélye? Na jól van, itt vagyok. Talán legközelebb elkapsz, Blitzi. Nem hiszem el, kislányom, hogy hagyhattad ezt? Hát erre neveltünk! Vérszemet kaptam. Ő meg rafkós volt. Rossz kifogás, több eszed lehetne, Mildred. Tudják, megvédett engem. És lehet, hogy nem vagyok egy kígyó tízomagyú pöcs. De Millie épp elég erős helyettem is. Őt hibáztatják, amiért megtámadta egy pszichopata, akit önök béreltek fel? Szégyen, gyalázat! Ó, Moxie, nézzenek oda! Igazi nagyfiús gatyóban! Azt a bólintott. Még sosem vett téged ember számba. Akkor ez most haladás? Sajna a célpont meglógott. De ne aggódjon, hölgyem. Legközelebb menni fog. Azt melegen ajánlom. Holtan akarom látni azt a hűtlen rohadékot. Nem érdekel milyen áron, csak igyekezz már! Értettem. Legközelebb elkapom. Tudod jól minden téren, én vagyok a császár. Nincsen már határ, a siker garantált. Mindegy, hogy mi vár, leküzdöm látlás. Én egy frenetikus arc, mint én a szuper csúcs, a nagy menő. Boxi, baszd meg magad. Hallották ezt? Talán csak a